Sziasztok mindenkinek, és köszöntök újra itt mindenkit a csatornámon. Ahogy a címből is láthatjátok, idén is elhoztam nektek a suli menzát, úgyhogy ha van kedvetek, akkor tartsatok velünk! Hát üdvözlök mindenkit újra itt a suli menzába. Ugye a régiek azok már tudják, hogy ez egy szezonális sorozat, minden nyáron van suli menza, immáron ez a 7. év, úgyhogy elképesztően büszke vagyok erre, hogy már 7 éve csinálom ezt a sorozatot, és még mindig imádjátok, annak ellenére, hogy a kezdetek idején a gyerekek teljes arccal és hanggal szerepeltek, most idén, ahogy az elmúlt években is már csak hanggal fognak szerepelni. Na de mielőtt belecsapunk, egy pár szót erről a suli menzáról, ami egyébként egy közétkeztetés, csak nyilván egy kicsit ilyen YouTube barátabb cím, azt gondolom, hogy jobban érdekli az embereket, mint hogyha kiírnám, hogy közétkeztetés. A lényeg, hogy itt a falunkban van egy étkezőkonyha, ahol helyben főznek, általában naponta 1000 fölötti főre főznek itt helyben, amikor iskola van, tehát iskolába, óvodába, bölcsödébe, az időseknek, a nyugdíjasoknak, a rászorultaknak, szóval elég sokan dolgoznak ott, és elég sok a munkájuk. Ez nem Sodexo, nem idehozzák a kaját, hanem itt helyben főzik friss alapanyagokból, helyi termelőktől vásárolják legtöbbször a zöldségeket, a helyi hentestől a húst, a pékárút, szóval amit lehet itt helyben szereznek be. Egyszerű, magyaros konyháról van szó, ugyanakkor változatos, mert vannak benne gyerekek kedvencei, például azért behozzák ezt a street foodot is, tehát szokott lenni pizza, tortilla, szokott lenni hamburger, hotdog, tehát nem csak ez a klasszikus menzás kaja, és amit én nagyon-nagyon imádok ebbe az étkezőkonyhába, hogy amikor például ilyen ünnepek vannak, és ugye iskola van, mondjuk legyen Valentin nap, akkor mindig ilyen tök jó dolgokat raknak be a kajába, például szerelmes levelet. Amikor húsvét van, akkor van tojás vagy sonka. Amikor karácsony előtti időszak van az iskolában, akkor van töltött káposzta, hal. Szóval mindig az aktuális szezonnak és ünnepnek megfelelően variálják a kajákat. Idén is úgy döntöttünk, hogy befizetünk a suli menzára, és hozok is nektek egy kis infót. Ebben az évben, itt a nyári szezonban 3 hétre fizettem be, tavaly 4 hét volt, idén csak 3 hét lesz. Az első hét pedig ez a hét lesz. Amikor befizettem, nem tudtam, hogy milyen kaják lesznek, csak bíztam a szerencsébe, hogy jó lesz, és hát azt kell, hogy mondjam, hogy itt az első héten, tehát olyan kaják lesznek, hogy brutális, tehát a gyerekek kedvencei, úgyhogy nagyon-nagyon örülök, hogy ezt a hetet választottam így látatlanban. Egy kis info, mennyibe kerül a kaja? Tavaly, képzeljétek el, ugyanennyibe került, szóval semmilyen árat nem emeltek, így minden nap egy menüt el tudunk hozni 806 forintért, legyen 800 forint, jó? Szerintem az 5-6 forint már nem szoroz. Szóval mi van ebben a 800 forintban? Egy gyerek leves és egy gyerek második, na mi most ebből ugye 2-t hozunk, tehát így nekünk naponta 1600 forintba kerül 2 adag leves és 2 adag második, és így egy hétre kerül összesen 8065 forintba. Ennyibe kerül ez a suli menzás hét nekünk, és cserébe minden nap van jó sok levesünk és másodikunk, mert hogy én azt vettem észre, hogy ez a gyerekadag, ez nem gyerekadag, ez felnőtt adag, és tavaly már a gyerekek megerősítettek benne, hogy anya, sokkal többet kapunk így nyáron, mint az iskolába. Úgyhogy nagyon örülök neki, mert egyébként 3-an esszük a héten ezt a menüt, de már itt egy kis csavar az elején, ugyanis úgy volt, hogy Marci is itthon van, Vivike is itthon van, és én is. Vivikét tegnap áthívták medencézni, meg játszani, és mára nem érkezett haza, még 2 napot vagy 3-at lehet ott fog aludni. Igen. Viszont ő majd csak szerda délután érkezik meg, szóval elvileg Vivike most hétfőket szerdán nem fog itthon lenni, nem fog kóstolni, úgyhogy hétfőket szerdán én és Marci kóstolunk és tesztelünk, csütörtökön pedig, ha minden igaz, Vivike csatlakozik hozzánk. Még egy pár gyors info, saját ételhordót kell vinni, amit minden nap elviszek, megraknak, hazahozom, megesszük, elmosom és másnap beviszem. Ezt a kaját előre ki kellett fizetni, és akkor kaptam
valamilyen kis jegyet, a jegyre rá van írva a gyerekek neve, azt pedig le kell adni. Ezért az ételért minden nap érte kell menni, egészen pontosan 10:30 és dél között lehet érte menni. És még egy dolog, nekünk ugye fizetős, de vannak rászoruló családok, például vannak a sokgyerekesek, meg nem tudom, akik ilyen gyermekvédelmi programban vannak benne, szóval valakinek ingyenes, valakinek féláron van, egészen addig tudod ezt a gyerekadagot igénybe venni, amíg tanulói jogviszonyban áll a gyereked, és nem múlt el 25 éves. Szerintem a lényeget elmondtam, de ha van kérdésetek majd, előbb nézzétek végig a videót, és írjátok meg a kommentbe. Egészen pontosan 10:30 van, hétfő, nem láttátok, de ez így van. Robogok az ebédért, és ha hazajöttem, akkor megnézzük, hogy hogyan indul ez a hét. Úgyhogy, ha van kedvetek, akkor tartsatok vele. Na hát, meg is hoztam a mai ebédet. Szerintem már látható is, hogy mi lesz. A gyerekek egyik kedvence, bolonyai spagetti, de nézzük is meg közelebbről. Ez 2 gyerekadag, a levest is egybe kértem, és a másodikat is, mert akkor nem viszek 4 elényt, úgy, mint tavaly. Brutálisan teli rakták. Na nézzük meg először a kertész levest, ugye ez egy zöldségleves lesz. Nézzük meg a tartalmát. Hú, de jó. Van benne brokkoli, répa, szerintem káposzta, tésztát nem látok benne, szóval ez tényleg ilyen nagyon kis, egyszerű, kis, lightos, ilyen nagyon könnyűnek mondanám, és hát a bolonyai az isteni a menzán, a gyerekek nagyon szeretik, wow, ráolvadt a sajt. 1600 forintért ennyi kaja, gyerekek, ez eszméletlen jól néz ki, úgyhogy jövünk vissza a kóstolással. Na hát akkor szedjünk egy kis leves, Marci még nem éhes, úgyhogy előbb én fogok kóstolni, nem tudom, hogy ebből fog-e enni. Minden esetre, még karfiol is van benne, minden esetre én szedek egy kis zöldségleves, de hát ez rengeteg lesz, úgyhogy nézem is meg. Hát én nekem nagyjából ennyi az adagom, szóval ebben legalább vagy 10 kanál levest tudnék még szedni. Kóstolunk. Na hát nézzük is meg, mi jutott a tányérba. Ahogy láthatjátok, jó kis sűrű sok zöldséggel. Hát ez négyünknek is sok lenne még. Na, vagy én nem vagyok benne, vagy a kaja, úgyhogy kóstoljuk is meg ezt a finom kis levest. Amúgy az ilyen diétás levesnek is gondolnám, mint a káposztaleves. Na nézzük. Nagyon-nagyon jól van ízesítve, kellően sós, de nem sótlan, meg nem is nagyon túlzottan szósz. Nagyon kis könnyű, viszont én még abszolút nem vagyok éhes, úgyhogy én most ezt a levest megeszem, és egy óra múlva fogok enni a bolonyaiból. Az teljesen jó. Ja, ha nem mondtam volna, pontozunk, szóval nagyon finom, bár biztos, hogy lesznek jobb levesek, úgyhogy én ezért erre most csak 4 pontot fogok adni. Nem, nincs benne hiba, és nem is keresek meg isteni. Jövök vissza a bolonyaival. Marcinak szedtem, úgyhogy én is szedek. Hát én nekem ez brutális adag, úgyhogy nekem ez pont elég lesz, de ő is azt mondta, hogy nem biztos, hogy megeszi. Minden esetre akkor még estére is lehet belőle enni. Nekem ez elég, melegítem és kóstolunk. Itt is vagyok, megmelegítettem a sulimenzes bolonyait, rá van olvadva a sajt, úgyhogy kóstolunk. Ugye nemrég tértünk vissza a nyaralásról, és ott is volt lehetőség bolonyait enni, és Marci ő evett 2-ször is. Az egyik étteremből hozattuk, nem egy drága étteremből, a másikat egy viszonylag olasz étterembe, és ott nagyon jót evett, megkóstoltam én is a végéből egy falatot, de mi nagyon szeretjük a klasszikus bolonyait is, sőt, igazából a sertéshússal készültet szeretjük, a marhát annyira nem. Na de nézzük is meg. Szegény Bibike lemarad, most nincs itthon. De inkább úgy döntött, hogy megy egy kicsit kikapcsolódni. Suli menza miatt nem marad itthon nyilván. Úgyhogy kóstoljuk meg, jó kis vékony a spagetti, és el van törve, tehát nem egybe főzik meg. Nagyon ritkán töröm el, régen, amikor kicsik voltak, eltörtem, de most már nem szoktam. Na nézzük meg. Másabb, mint az enyém. Persze, hogy másabb, tehát, hogy mindent azért nyilván szabályok szerint főznek, azért azt tegyük hozzá. Nekem ízlik egyébként. Édeskésebb valahogy, finom. Én gyerekként biztos örültem volna egy ilyen kajának, mert én is nagyon szerettem a bolonyait. Nyilván az enyémben több hús van, meg úgy szoktam úgy búposan szedni. Itt is vannak benne húsok, nem is kevés. Én mégis 4 pontot adok rá, mert nekem a sajátom jobban ízlik, ez az igazság. Bár mondjuk abból meg ritkán eszek, mert ugye azt általában a gyerekeknek csinálom külön ilyen benchmarkként. De én ezt most elfogyasztom, nekem picit sótlan,
azt még pótolom. 4 pont. Kíváncsi leszek Marci véleményére, hogy ő mit mond. Na, nekem hiányzott belőle a só, ez volt. Úgyhogy 4,5 pont. Én ezt most elfogyasztom, és jövök vissza azzal, hogy mennyi maradt, illetve idén a kóstolás úgy fog zajlani, mert Marci nem szeretne szerepelni így testileg sehogy, se a lábát, se a nyakát, se az ujjait nem adja a videóhoz. Úgyhogy Marci azt mondta, hogy úgy szeretné véleményezni az ételeket, hogy a telefonomra rábeszél és elmondja, úgyhogy én nem vagyok ott. Úgyhogy igazából én sem fogom tudni, hogy mi az, amit rábeszélt a telefonra, és csak hangformájában fogjátok hallani a véleményt. Szerintem így is biztos, hogy jó lesz. Én nem szoktam mondani a gyerekeknek ilyenkor, hogy jót mondjanak, vagy rosszat mondjanak, hanem teljes mértékben rájuk bízom, hogy mit mondanak. Úgyhogy Marci elvonult a szobájába, és ott felvette nektek ezt a hangjegyzetet, amit ti mindjárt egyből hallhattok is, és én viszont ezt csak akkor fogom már látni, amikor ezt a mai videó felvételt befejezem, és hát akkor fogom hallani, szóval fogalmam sincs róla, hogy mit mondott, de akkor nézzük meg, hogy mi Marci véleménye a mai ebédről. Ez a leves eléggé finom volt. Szerintem lehet egy kicsit csípelt, lehet, hogy volt benne egy kis bors, azt nem annyira szerettem, de amúgy tök jó. Hogyha 5-ből kellene mondanom, hogy mennyire jó, akkor szerintem egy ilyen 5/3,5, 5/3,5. Amúgy jó, finom. Zöldségek, azok is finomak. Most ettem meg a bolonyait. Szerintem amúgy ez eléggé finom volt. A sajt az nagyon jó rajta, hogy így nem tudom, így mindenhol rajta van, jó ilyen a szaftos, a hús, finom nagyon. És amúgy így ez mai ebéd, az így tök jó volt, szóval a leves is finom volt, második is főleg, mert hát imádom a bolonyait. És amúgy, ja, a másodiknak adnék egy 5-öt szerintem, igen, egy 5/5-öt. És ez a mai ebéd így egy ilyen 4. Szóval ez amúgy jó ebéd volt. Na, visszatértem, Marci is megebédelt, én is mutatom, hogy mennyi maradt, tehát nagyjából azt kell, hogy mondjam, hogy körülbelül egy menüt ettünk meg ketten, mivel itt van még egy csomó bolonyai, nem fog kárlopeszni, ezt Marci megeszi vacsorára, a zöldségleves pedig fagyasztásra fog kerülni, mert este én már nem szoktam enni levest, és holnap pedig jön az új adag, úgyhogy örülök, hogy ilyen jól sikerült ez a mai ebéd. Tudjátok, nem vagyunk nagy étkőek, egyszerre nem szoktunk sokat enni, inkább többször kicsit, bár volt már, mikor egyszerre többet ettünk, mindegy, az a lényeg, hogy nekünk elég volt, jól laktunk és finom volt. Most visszajelentkezés, ugye fagyasztom a levest, ezen nem tudtam, hogy hány deci lehetett benne, de úgy, hogy ketten ettünk belőle, így is még maradt majdnem 1 liter, úgyhogy brutális adagot kaptunk, úgyhogy megy a fagyasztóba. Úgyhogy találkozunk holnap is nagyon-nagyon finom menü lesz, de nem menjetek sehol, mert azonnal jövök vissza. Vissza is tértem, ugye még gyorsan eltelt ez az egy nap, kedd van, és elhoztam a mai suli menzát, ami isteni lesz. Ma 4 edényen indultam útnak, mert hogy lesz leves, lesz második, lesz savanyúság, és lesz még kruton is. Viszont egy kis update a tegnapi napról, ugye láthattátok, hogy nem bírtuk megenni a kaját, a leves fagyasztásra került, a bolonyai pedig nagyjából ebédelés után 1,5 órával el is fogyott, ugyanis Marci megette ilyen délutáni uzsonnaként, mert ő is úgy szokott, hogy egyszerre nem bír többet enni, hanem inkább így kétszerre. Na de nézzük meg akkor, hogy mi jutott már az asztalra, a szisztéma ugyanaz lesz, Vivike nélkül ketten kóstolunk, Marci csak hanggal, én pedig így élőben, úgyhogy nézzük is meg a mai eledet. Ja, még egy fontos dolgot elfelejtettem mondani, nagyon-nagyon későn kelt Marci, konkrétan amikor mentem az ebédért, 10 óra 20 perc körül, úgyhogy igazából ő mondta is, hogy már nem reggelizik, úgyhogy valószínű, hogy éhesebb is lesz ma, de majd meglátjuk. Nézzük meg előbb a kaját. Szóval lesz először is egy leves gyöngy, ugye szintén 2 adagot hoztunk el, tehát egybe kértem a savanyúságot is, ami egyébként ilyen uborkás, hagymás uborka saláta. Aztán ugye jön a leves előbb, ami zeller krémleves, imádom a zellert, hatalmas adag, szerintem ez ma se fog elfogyni. És a második fogás pedig sült csirkecomb és bulgur, úgyhogy egy-egy combika, és hát rengeteg bulgur van benne. Jó kis lepérított, úgy látom, isteni illata van, úgyhogy jövünk vissza a kóstolással. Most legelőször Marci fog enni, mert én még nem eszek, 11 óra 10 van, viszont ő éhes már nem reggelizett, úgyhogy nézzük is meg, hogy mit szól a mai ebédhez. Ez a leves, hát ez nem annyira finom. Elkezdtem enni, de amúgy meg
nem tetszett nekem cseppet sem. Túl sűrű, meg nem tudom, nem ízlett, a nyájés jobb. Hát ezt egy 2/5 adnék ennek, mert hát ez nagyon nem volt finom nekem. Éppen, hogy ettem egy kicsit, azt utána ott is hagytam. Hát ez eddig nem annyira jó kaja. Hát ez a második, ez sem volt annyira jó. A tegnapi kaja sokkal jobb volt. A hús az finom volt, azt megettem, de a többi, a uborka meg ezek nem annyira volt finom. Szóval, igen, ezt egy ilyen, azt is ilyen 3/5. Na, szedek én is akkor, megkóstoljuk ezt a menzás zellel-krémlevest. Rakok bele egy kis bogyót, és tesztelünk. Jó kis sűrű kóstolás. Ez a bogyó egy kicsit másabb, mint amit mi szoktunk, ilyen kis hóka. Annyira ennek nem a legjobb az íze, de a leves nagyon finom. Nem is melegítettük meg, amúgy is dögmelegben, és még jó meleg. Érződik benne az eller. Leves kocka is van szerintem benne, vagy valami delikátos dolog. Liszt, rántásos, de én is úgy szoktam. Jó sűrű, már magában szerintem ez laktató, úgyhogy én egy óra múlva fogom megenni a másodikat, mert egymás után én sem bírok így ennyit enni most. Tegnapi levestől sokkal finomabb, úgyhogy én erre megadom a maximális pontszámot, az 5-öt. Az enyém nincs ilyen sűrű, de nagyon fincsi, 5/5. Jövök vissza a második fogással. Na hát így állunk most. Marci nem ette meg, csak a húsz szinte. Én szedtem magamnak, van még egy kis sali, és még így is van rengeteg bulgur, meg leves. Meg is melegítettem az ebédet, úgyhogy kóstolunk. Itt is vagyok a csirkecomban, de nézzük előbb akkor, benne van a fejem, a salátát. Ezt nagyon sokszor ettük már, úgy látom, hogy Marci evett belőle, de azért maradt nekem is, szóval íz lett neki. Jó kis ecetes hagymás, aztán húsi. Úgy elmondanám, annyira most nem vagyok éhes, szóval nem biztos, hogy én megbírom most ezt tenni. Nézzük a csirkét. Klasszik sülcséke, jó kis ropogós a bőre, hús puha, kellően sós, teljesen rendben van. És nézzük a bulgurt, nekem ez is ízlik. Úgyhogy én számomra ez a mai étel 5 pont. Úgyhogy én ezt elfogyasztom, 5 pontra értékelem a második fogás, találkozunk holnap, ne menjetek sehova, mert azonnal jövök vissza. Sziasztok, itt a szerdai napon el is hoztam a mai ebédet, a szisztéma ugyanaz lesz, Vivike nincs itthon, Marci és én fogunk enni és kóstolni, úgyhogy nézzük is meg, hogy mi jutott mára. A mai menü pedig nem más, mint egy klasszikus magyaros menü, a leves az alföldi reszelt tészta leves, nagyon sokszor ettünk már a sulimenzán, de szerintem más tájokon is készítik, de ugye itt ez nálunk ilyen klasszikus levesnek mondható, és a második pedig erdélyi rakott káposzta, tehát amit itt láttok, az 2 menü, 2 gyerekmenü, egybe kértem, mára ez jutott, úgyhogy kóstolunk. Először Marci fog enni és kóstolni, ugyanis későn kelt és nem reggelizett, 11:03, úgyhogy szedek is neki. Jó kis sűrű, krumpli, tészta, jó kis paprikás, petrezselymes. Na, ez a leves amúgy nem volt rossz, finom volt, egy kicsit csípett, lehet volt benne egy kicsit borsó, de amúgy finom volt, adnék neki egy ilyen 3/5, és amúgy igen, máskor is megenném, nem volt rossz. Na, szedem Marcinak a másodikat. Na, ez a második, hát ez annyira nem ízlett. Volt benne egy ilyen nagy, fekete ilyen darab, ilyen bors darab volt vagy benne, az jó, hogy nem haraptam rá. Ez nem volt annyira, nem tetszett nekem, ez ilyen 1,5/5, nem igazán ízlett. Hát amúgy megettem valamennyit, de amúgy csípett is, meg nem tetszett. Marci megette a levest, úgyhogy én is szedek magamnak. Megette, de hogy mit mondott és hogy ízlett neki, azt így tudjátok, én viszont még nem, mert ezt én később fogom majd a videóvágáskor hallani. Szóval elvileg rosszakat nem mondhatott róla, és ahogy láthatjátok, szedtünk 3 kanállal, és még itt a rengeteg, szóval brutális adagot adtak megint. Alföldi reszelt tésztaleves. Na hát akkor nézzük is meg ezt a finom kis leves. Lentébb hotlak titeket, és kóstolunk, sokszor kóstoltuk már, tudom milyen az íze, finom volt mindig, most nagy sor állt a konyhán, na nézzük. Teljesen rendben van,
puha a tészta, puha a krumpli, csak közben küzdök ezzel a hosszú petrezselyem szállal. Nem zsíros, nem nehéz, könnyű, viszont ettől többet nem tudok enni levesből, úgyhogy a maradékot azt most nem fogom lefagyasztani, mert holnap már Vivike is itthon lesz, és holnap egy tartalmas levesünk lesz, és hogyha az nem jön be, akkor itt lesz ez a második opció. És ha holnap se fog elfogyni, akkor megy fagyasztásra. Mi is szoktunk ilyet készíteni, úgyhogy nagyon-nagyon fincsi. Én erre most 5 pontot adok, kb. Egy szinten volt nekem a krémlevessel, de a zöldséglevestől ez is jobb volt, meg a másik is. Úgyhogy jövünk vissza a második kóstolásával. 5/5. Na, időközben egyébként Marcinak kiszedtem a másodikat, de azt mondta, hogy köszöni szépen, ő most nem éhes később. Volt még a dobozban bőven, abból szedtem egy nagyon kicsit, annyira nem vagyok éhes, úgyhogy nem tudom, hogy ebből mi marad, meg hogy marad, én ezt most megmikrózom. Itt is lenne az erdélyi rakott káposzta, mutatom így széttúrva, hogy néz ki egyébként. Volt benne kolbász is, csak nekem pont nem jutott, szóval mindegy, kóstolunk. Na hát itt is vagyok. Tudom, hogy valaki eszik hozzá kenyeret, meg tejfölt pluszba, de én most nem bírok, tehát nekem ez így most bőven elég lesz, meg így szeretném megkóstolni, hogy így milyen. Igazából a rakott káposztát azt anyu szoktam nagyon sokszor készíteni, általában ha arra járok, akkor mostanában mindig rakott káposzta volt, de én nem bánom, mert nagyon szeretem. Ő viszont egy ilyen régi tepsibe süti, nem ez a klasszikus teflon tepsi, hanem vas tepsibe, és akkor annak van egy ilyen nagyon jó kis utóíz, egy ilyen kis pirított íz, teljesen másabb benne a kaja, mint egy énaiba. Itt is nagy vas tepsik besütik, de nyilván nem olyan régiben, mint ami anyunak van, ez még mamától maradt meg. Úgyhogy általában, ha megyek, akkor abba szokta készíteni, na kóstoljuk is meg. Igazából hozza az elvártat, tehát nem rossz. Annyi kritérium, hogy ugye nálunk jól le van sütve, tehát a tejföl is szinte már barna, vagy ilyen ropogósan meg van sütve, rá van pirítva, és mi a káposztát is leszoktuk pirítani, mert úgy van jobb. Nyilván itt meg vannak szabva, hogy mit, hogy lehet, úgyhogy amit tudtak, szerintem kihoztak belőle. Ízre borsos, az biztosan érződik, de nagyon kis könnyű, abszolút nem zsíros. Úgyhogy én erre most 5 pontot nem fogok adni, csak 4-et, mert ettől nekem például a tegnapi csirkecomb vagy a bolonyai is jobban ízlett. Úgyhogy lehet rárakni tejfölt, aki akar, de így sem nyögvenyelős. Úgyhogy jövök vissza itt a videó végén, és mutatom nektek, hogy mi maradt. Na, Marci is evett, mutatom, hogy mi maradt. Tehát a levesből konkrétan a fele még megmaradt, úgyhogy ezt mondtam, megy a hűtőbe, nem fagyasztjuk, le átrakom egy másikba. Hát a rakott káposzta, ugye ennyi megmaradt, és amit kiszedtem Marcinak, ennyit meghagyott, elvileg annyira nem jött be neki, de ti már úgyis hallottátok a véleményét, úgyhogy találkozunk holnap. Sziasztok! Itt a csütörtöki napon eltelt egy újabb nap, elmentem a suli menzáért, ma megint ketten leszünk itthon Marcival, ugyanis Vivike ma jön haza délután, tehát a mai ebédet már nem fogja megkóstolni. Ugye tegnapról maradt még rakott káposzta, meg ez a tésztaleves is, azokat nem fagyasztottam le, mert ugye ma lesz az, hogy majd meglátjuk, hogy ízlik az ebéd, és akkor még hozzá tudunk nyúlni, nem kell elővenni a fagyasztóból. Úgyhogy mutatom a mai ebédet, nagyon-nagyon meleg lett ma, annyi még, hogy ma egyikünk se reggelizett, mert fél 9-kor keltem föl én, Marci pedig 8-kor, ő ívott egy pohár tejet, én pedig egy pohár vizet, de még nem vagyunk éhesek, úgyhogy mutatjuk a mai ebédet, és vissza fogunk térni kóstolásra. És hát a mai ebédünk ma járt gyümölcs is, úgyhogy 2 menühöz, ugye 2 alma, egy alma, és akkor kezdjük a levessel, ami nem más lesz, mint a gyerekek egyik kedvence szerintem, úgy emlékszem, a legényfogó leves, majd mélyebben bele is megyünk a témába, hogy mik vannak benne. Most csak így gyorsan első körben, hogy néznek ki. Aztán mákos tészta, na hát ez meg anya és Vivike egyik kedvence, bár ritkán eszünk, de most nagyon-nagyon jól fog esni, mert dögmeleg van, úgyhogy szedek Marcinak, és akkor Marci fogja először tesztelni az ételeket. Na, akkor szedek is Marcinak, ugye ő se reggelizett, úgyhogy biztos éhes már. Nézzük is meg, hogy mi van ebbe a legényfogó levesbe. Répa, húsi, borsó, tartalmas leves, úgyhogy ezelőtt, vagyis ezután bőven elég a mákos tészta, szedünk. Na, ez a leves, ez nagyon finom volt, megettem az egészet. Hát imádom ezt a levest, mert van benne mindenfajta dolog, és amúgy finom volt. Adnék neki egy ilyen 4/5-öt.
Viszont a másodikat azt nem fogok enni, mert nem szeretem a mákos tésztát, és amúgy is majd még max eszek több levest, mert még maradt tegnapi másodikból, de azt nem fogom megenni, mert az sem volt annyira finom. Na, itt is vagyok, Marci evett levest, elvileg íz lett neki, viszont másodikat nem evett, azt el is mondta nektek, hogy miért. Én meg akkor itt vagyok, és kóstolom a leves, úgyhogy szedek is. Na, itt is van, azért Marcinak próbáltam úgy szedni, hogy legyen benne hús, szóval az enyémbe már nem nagyon fog jutni, bár még mindig nem vagyok éhes. Úgyhogy nekem ennyi bőven elég lesz, úgyhogy kóstolunk. Én ezeket a tartalmas leveseket, a gulyásleves, a jókai bableves és a halászlék kivételével én nem nagyon szeretem. De nézzük meg. Állva fogok enni, mert ezzel dolgom van, úgyhogy nézzük is meg, hogy milyen. Egyébként finom az íze, csak nem az én ízvilágom. Nagyon laktató. Még ha nincs benne hús, akkor is sűrű. Mióta tudom, hogy mákos tészta lesz ma, azóta azt kívánom. Úgyhogy arra készítem a kis pocakomat. Én erre 4 pontot adok, mert nem az én ízvilágom, de megeszem természetesen, úgyhogy jövök vissza a mákos tészta kóstolással. A kiszedett levest elfogyasztottam, úgyhogy szedek most a mákos tésztából. Megpróbálom inkább a mákos részét kiszedni. Szerintem nekem ennyi elég. Úristen, mennyi van még? Na, kóstolunk. Mákos tészta. Lehet rárakni lekvárt. Én most nem fogok, így fogom fogyasztani. Itt is van a mákos tészta. Kóstoljuk meg. Nagyon-nagyon jól néz ki ez a kis vékony tészta. Nem tudom, ez milyen fajta lehet, de nagyon tetszik. Nézzük meg. Ugye porcukros mákot raknak rá. Azt amúgy most hidegen fogyasztom, tehát nem is fogom megmikrózni. De nagyon-nagyon jól néz ki. Egyébként is baromi drága most a mák, úgyhogy 5 pontot adok az étkező konyhának, mert szerintem ez nagyon jól illik ehhez a leveshez. Meg még almát is adtak, almamák az is szuper, lefoltja ezt a keserűségét ugye a máknak, úgyhogy én nagyon-nagyon örülök ennek a kajának, mert magamtól úgyse csináltam volna ilyet, így meg legalább van lehetőségem menni. Nyilván nem a leggyerekbarátabb étel, mert azért a gyerekeknek a legtöbbje nem szereti, bár én kiskoromban szerettem, Vivike is szereti, Marci nem. Úgyhogy részemről 5 pont, ő pedig ugye nem evett ma, másodikat. Azt mondta, a tegnapi rakott étel sem kell neki, úgyhogy neki még ott van a leves, ha éhes. Estére meg úgyis főzök valamit. Nagyon ízlik, úgyhogy úgy döntöttem, hogy szedek még egy kicsit magamnak. Így. Mindketten ettünk, és még így is maradt ennyi, úgyhogy én ugye 2-szer is szedtem. Úgyhogy a mai adag is bőséges volt, laktató. Találkozunk holnap, itt az utolsó napon a sulimenzen, és akkor majd megmondom nektek, hogy mi lett ezekkel végül. Sziasztok mindenkinek! Itt a sulimenza utolsó napján péntek van, és brutálisan meleg van, már elhoztam a mai ebédet, és a mai helyzet változik, ugyanis Vivike tegnap megérkezett, itthon van, és azt mondta, hogy szeretne kóstolni és szerepelni, úgyhogy a mai ebédet 3-an fogjuk enni, dögmeleg van kint, közben én itt káposztát fogok tölteni holnapra, úgyhogy az utolsó részben tartsatok velem, mutatom a mai ebédünket. Majd elfelejtettem, mielőtt mutatom a mai ebédet, egy kis beszámolom még ugye tegnap, hogy milyen kaják maradtak. Na most, tegnap előttről maradt rakott káposzta, ment a fagyasztóba. Ugye volt a héten egy zöldségleves, fagyasztóba került, illetve volt egy pirított tésztaleves, azt is lefagyasztottam, és tegnapról még volt ugye mákos tészta. Én egy kicsit ettem belőle, a többi fagyasztásra kerül, az még most ott van a hűtőben, mert még lehet, hogy már enni fogok belőle, illetve volt ez a ragúleves, amit tegnap evett Marci, ő tegnap még délután megette a maradékot, úgyhogy az elfogyott, úgyhogy nyugodjon meg mindenki, senki nem ment kárba, amit lehetett megettünk, és amit tudtunk lefagyasztottunk. Na akkor nézzük is meg, mi a mai ebéd. 2 gyerekmenü, szokásosan, és ez ugye nagyon forró, megyleves, úgyhogy én ezt hagyom is így, mert így melegen szerintem nem nagyon fogják megenni, majd mindjárt szedek is belőle, hogy hűljön nekik. Aztán a másodikhoz járt egy kis uborka, és brosúj lesz dollárchipsszel. Na most ez a dollárchips, ez ilyen igazából vékonyra vágott krumpli, ami tényleg chipsre hajaz, de nyilván vastagabb. Itt a brassói borsóval készül, úgyhogy ez jutott mára. Na, szedek is akkor a gyerekeknek, ne legyen olyan meleg a levesük. Na, egy kicsit lehűtöttem a
hol van? Gyümölyleveseket. Gyerekek, még hűl, én most kóstolok. Én fogok először kóstolni, le voltak hűtve a levesek, kitálaltam, ez az én adagom. Gyerekek még nem kérnek, úgyhogy előbb én kóstolok. De jól megforgattam ezt a kanalat. Megyleves. Na nézzük is meg. Még így is meleg, de már nem olyan forró, mint mikor elhoztam. Jó édes. Ez holnapra lesz jó, és szerintem marad is, mert megint brutális adagot küldtek. Nem tudom, ti hogy vagytok vele, de nekem a megyleves, meg a gyümölcslevesek azok ilyen desszert ételek, tehát az édességük miatt nem tudok annyit enni belőlük. Nagyon-nagyon finom. De csúnyán szőrcsögtem most. Ki van magozva a megy, úgyhogy ez egy pluszpont. Én azt mondom, hogy 5 pontot adok erre a levesre, mert isteni. Elfogyasztom, és jövünk vissza a másodikkal. Na, gyerekek még mindig nem éhesek, úgyhogy anya fog kóstolni előbb. Szedek és kóstolunk. Meg is melegítettem a brassóimat, ez nem csak kóstolóadag, hanem én ennyit fogok ma enni, mert a meleg miatt nekem sincs annyira most étvágyam. Na hát itt is vagyok a brassóival, nálunk ugye borsóval készül, egyébként most nyaraláson ettünk egyszer brassóit is, hát amúgy nagyon isteni finom volt, tehát tényleg abban nem volt borsó, hanem az a klasszikus szalonnás, húsos és ilyen nagy kockára vágott krumpli, sű, szafta, jó fokhagymás majorannása. Isteni volt, csak sajnos nem volt olyan állapotban a gyomrom, hogy annyit tegyek belőle, amennyit szeretnék. Kezdjük a dollár chipsszel, ami igazából krumpli vékonyra vágva. Amúgy ugye mi sőt krumplit csak az airfryerben készítünk olaj nélkül, úgyhogy nekem szokatlan, mikor egy kicsit ilyen olajosabb valamit eszek. Nekem ebből bőven elég ennyi. Na most jó. Nézzük a húsit. Ti nem látjátok, de ott vannak a húsok. És borsóval, innen már messziről látom, hogy jó szalonna is van benne. Figyeled? Ez aztán igen. Ez nagyon finom. Jó kis szaftos, jól van ízesítve. Jó fokhagymás, nagyon jó. Nem tudom, ti hogy szoktátok enni, hogy egymásra halmozzátok így, hogy szaftos legyen a krumpli is. Én valamikor úgy csak most külön akartam megkóstolni, és nézzük az uborkát. Ez is teljesen rendben van. Én erre most 5 pontot fogok adni. Szeretem a brassóit. Ez a brassói finom, és nagyon jól van elkészítve, és nagyon-nagyon ízlik, úgyhogy nekem ez a mai nap, a megyleves is 5 pont, és a brassói is, ez egy tökéletes ebéd így a hét befejezésére. Én ezt most elfogyasztom, aztán ha addigra megéheznek a gyerekek, és megnézzük, hogy mit szólnak a mai ebédhez. 5/5 kétszeresen. Szia, Vivike! Sziasztok! Na, a mai ebéd, most így a héten először csatlakozó hozzánk, megyleves, hoztam kanalat, kóstold Köszönöm. meg, jó étvágyat! Szereted a megylevest? Igen. Kicsit kavard meg, mert lehet, hogy egy kicsit összeállt. Finom, de anyáért finomabb. Tényleg? Hát pedig olyan ritkán csinálok megylevest. Az nem vége, az, amit szoktunk enni, az bolti. Az a dobozos. Arra gondolsz, a Lidl-ösre? Nem. Nem? Az enyém? Hát én nagyon régen csináltam már. De ugyanolyan, mint a suliba, amit szoktak adni? Habci! Csokoládé habcizott? Nem. Pedig onnan hoztam. Az iskolában meleg, nem? Melegen adják. Anya most lehűtötte egy kicsit, így jobb. Hűvösen? Na jó. 10/9. 5-ből pontozunk. 5-ből. Ja. 5/4. 5/4. Jó étvágyat, majd megnézem, mennyi maradt. Na, visszatértünk. Vivike azt mondta, hogy nem mondjam el, hogy nem ettem meg, de elmondom, Vivike, nem etted meg. Miért nem? Nem ízlett, vagy mi volt? Nem tudom. Na jó, a második pedig micsoda ez? Brassói, úgyhogy szedek, jó? Na, Vivike, szedtem brassóit. Uborkát kérsz hozzá? Most nem. Most nem. Majd, ha kérsz, még szedünk, mert úgy szoktuk, hogy inkább többszörre szedünk. Húzz közelebb egy kicsit. Na, jó étvágyat. Megvárom, még lenyeled az első falatot, aztán jövünk vissza, hogy megkérdezem, hogy milyen. Na, hogy ízlik? Nagyon finom. Tudod, amikor voltunk az étterembe, emlékszel arra a kis kakas étterembe, ott Székesfehérváron, és ketten ettünk egyet, emlékszel? Az is brassói volt. Akkor az volt a finomabb, vagy ez? Az. Aha, abban volt borsó? Nem. És szerinted melyik a jobb, borsóval, vagy anélkül? Borsóval. De attól még a kis kakas vendéglőbe sokkal jobb volt.
Igen, de mondjuk az nagy adag volt, meg ott más volt a krumpli. És szerinted melyik a jó? Ilyen krumplival, vagy ilyen sült krumpliszerűséggel? Tudod, amit szoktunk sütni? Szerintem mind a kettő. Szerintem mind a kettővel. Jól van. Az iskolában is ugyanilyen krumplival adják? Valamikor nem. Aha, engem most nagyon érdekel ez a krumpli téma, mert itt ahány ház, annyi szokás, tényleg itt a suli menzán már sokszor ettünk brassóit, de mindig másfajta krumplival. Na jól van, hagylak enni. Pontozol most, Vivike? 5-ből hány pontot? 5-ből 5. 5-ből 5. Visszatértem, Vivike még kér megette, és még kér úgy, hogy tényleg ízlik neki, szedek. Na kész van. Nagyon boldog vagyok, mert igaz, hogy nem reggelizett Vivike, csak dinnyét, de amit kért repetát, azt is megette, úgyhogy így kiürült a mai kajásdoboz. Marci még eszik, most éppen, úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy meg tudja enni, de szerintem nem lesz azzal se gond. Vivike evett, és akkor most nézzük meg, hogy Marcinak hogy ízlik a mai ebéd. Na, sziasztok, a mai leves, mint megleves, amúgy finom volt, megettem. Én melegen jobban szeretem enni, mint hidegen, de amúgy jó volt, ezt adnék neki egy ilyen 3/5-öt. Szeretem, de azért nem így nagyon, szóval megehető. Ja, ez finom volt, meg minden. Brassói volt, amúgy finom volt, 5/4, nem annyira szeretem a brassóit, de amúgy finom. És ja, megettem az egészet. Na hát itt is vagyok a suli menza utolsó napjának a végén, és most nézzük meg együtt, hogy Marci hogy értékelte ezt az egész hetet, illetve hallgassuk meg. Sziasztok! Itt a hét zárására jöttünk ide Marcival. Itt van előttünk az étlap, és nem tudom, Marcika, hogy mennyire emlékszel vissza, hogy mik voltak a kaják, de itt van előttünk. Nézd meg, légy szíves, és válaszd ki, hogy mi volt a kedvenc levesed a héten, és mi volt a kedvenc második. Hát, melyik volt az, amit szeretek? Hát a krémlevest azt nem szeretted. Nem az, a másik. A legényfogó. Hát akkor a csütörtöki leves és a hétfői második, vagyis legényfogó leves és bologna és spagetti. Az jobb volt, mint a mostani brassói? Igen. Na, és hogy értékeled ezt a hetet? Milyen kaják voltak? Jók. 4/5. Jó. Oké, és köszönjük szépen, Marcika. Marci értékelését hallhattátok, Vivikét nem fogom kikérdezni az egész hétről, mert nyilván ő csak ma evett itthon, és itt van előttem egyébként a menü, amit ti is láthattok majd, és én is így visszagondolok, hogy mi az, ami úgy igazán ízlett, és lehet, hogy a friss kaja miatt, hogy most ettünk, és nagyon finom volt, de nekem ez a mai brassói, ez nekem ez volt a legkedvencebb másodikam a héten, második fogásom. A leves közül nekem ízlett egyébként a krémleves is, a kertészleves is, a reszelt tészta, a legényfogó kevésbé, a megyleves is ízlett, de hogyha választanom kellene, akkor a mai megyleves fogom választani. Úgyhogy számomra a legtökéletesebb nap az így pont egybe a péntek. Ugye Marcinál külön volt a leves második, ő nem tudott egy olyan napot mondani, amikor minden klaff volt. Úgyhogy nagyon-nagyon örülök, hogy befizettünk a suli menzára. A héten nagyon jó ételek voltak, és csak úgy berakom nektek, hogy mi várható a jövő héten, amikor nem rendelünk suli menzát, mert most egy hétig szeretnék most én is főzni, úgyhogy így kértem a suli menzákat. Ezen a részen kívül még 2 sulimenzás rész lesz, majd jönnek szép sorban. Borzasztóan elégedett vagyok az egész heti menüvel, rengeteg más dologra volt időm, hogy nem kellett főznöm. Ugye az elején említettem nektek, hogy mennyibe került, szerintem ennyi pénzt bőven megért. Ma pedig így a pénteki napra mondom nektek, hogy a második elfogyott, a levesből pedig megmaradt a fele, ami azt jelenti, hogy holnap egy megylevessel indítunk, azt a miket ettemmel láthatjátok. Én közben ugye itt majd káposztát töltök, úgyhogy nálunk megmarad a leves, holnapra nem kell főzni, jobb is lesz szerintem lehűtve, bár ahogy hallottam, most kiderült, hogy Marci egyébként melegen szeret, én meg hűtögettem, szóval ezt se tudtam, mindegy. Mindig tanul valamit az ember, eddig én úgy tudtam, hogy melegen nem szeretik. Vivike viszont csak hidegen, úgyhogy na mindegy, nem volt annyira hideg, de nem volt meleg sem, mint ahogy kellett volna. Ennyi lettem volna mára, remélem tetszett nektek ez a videó, ha igen, dobjatok egy lájkot. Nagyon szeretném, hogyha használnátok a hype gombot is, hogy feljussak a hype listára. Találkozunk egy következő videóban, még 2 résszel jövök idén a suli menzán. Legyen szép napotok, sziasztok!